Köszöntöm nézőinket, önök a Pannon Televízió híradóját látják, Víg Gabriella vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Mapping verseny a Zsolnai Fényfesztiválon, 3D-s produkciók a Székesegyház falára. Nincs már illetékbélyeg, még be lehet váltani az otthon fellelt példányokat. 42. Mária Gyüdi ifjúsági találkozó, a 4 napos programra több mint 100-an regisztráltak. Mesével várják a kiránduló családokat. A Baranyai Kiskassa is csatlakozott a kezdeményezéshez. Az elmúlt évekhez hasonlóan idén is 5 videómapping alkotás készült a Pécsi Székesegyház déli homlokzatára, melyek harmonizálnak az épület architektúrájával, szakralitásával, szellemiségével és hagyományaival. A nemzetközi verseny idei témája a bűvös Rubik kocka volt. A Zsolnai Fényfesztivál idei attrakciója a Zsolnai Lightart videómapping verseny volt. 5 világhírű fényművész mutatta be az idén 50 éves bűvös kocka témája köré készített háromdimenziós mappingét a Székesegyház homlokzatán. Ennek során a monumentális homlokzat kelt életre a világ legjobb fényművészei háromdimenziós mozgó fényalkotásai által. A Zsolnai Lightart szakmai partnere és házigazdája a fesztivál kezdete óta a 25 éves múltra visszatekintő magyar vizuális művészcsoport a Kiégő Izzók. Zádor Tamás média művész szakmai partner az idei változásról beszélt. Az eddig megszokott versenytől eltérő, ez nem egy nyílt pályázaton kiválasztott 5 alkotóból álló válogatás, hanem ezeket a versenyzőket, vagy alkotókat felkértük előre, tehát a szakmai stáb, aki amúgy az előválogatást végzi, úgy döntött, hogy idén nem hirdetünk pályázatot, hanem megkerestünk 5 versenyzőt, hogy részt vennének ezen az eseményen. Tehát ez már önmagában egy nagyon nagy változás, mert együtt tudtunk velük működni, és tudtunk velük kommunikálni az elejétől fogva. Nem egy zsákba macska, ami júniusban derül ki, hogy ki az az 5 alkotó, aki bejut végül is a vetítésre. Professzionális alkotókról van szó, ezért technikai problémák nem álltak fenn. A művészek az Egyesült Királyságból, Ekvádorból, Németországból, Spanyolországból érkeztek, valamint egy magyar alkotás is szerepelt. Ezek közül a közönség választhatta ki a kedvencét egy online szavazás keretében. Hát a díjazás is változott, mivel meghívásos a verseny, ezért úgy döntöttünk, hogy nincsen zsűri, mert a verseny, mint forma a művészet esetében azért egy elég kétséges dolog mindig, ez inkább a lóversenynél működik a versenykifejezés, de ugyanakkor megtartottuk a közönség díjat, tehát a közönség elmondhatja a véleményét, és fontos változás, hogy idén csak ők mondanak véleményt. A díj az előző évekből kialakult díj, hogy visszahívjuk a következő fesztiválra az illető alkotót, vagy egy mappingre, vagy valami más alkotásra, attól függ, hogy ki kapja a díjat. Azt gondoljuk, hogy ez a legértékesebb, amit kaphat egy alkotó. Végül vasárnap estére eldőlt, kinyerte az idei mapping versenyt. A közönség szavazatok alapján a győztes, a német Jonas Denzel Chromatic Fusion című alkotása lett. Ez évtől megszűnt az illetékbélyek forgalmazása hazánkban, így annak elfogadása sem lehetséges már. Kérdés, hogy mit lehet tenni az adózóknál maradt példányokkal? Erre adott választ a NAV baranyai sajtóreferense. Januártól megszűnt az illetékbélyek forgalmazása és elfogadása. Ezért már nem lehet a közigazgatási hatósági eljárás illetéket ebben a formában megfizetni. Az elektronikus úton kezdeményezett közigazgatási hatósági eljárások esetén az átutalás vagy az elektronikus fizetési és elszámolási rendszer, vagyis az FR használata kötelező, mondta a NAV baranyai sajtóreferense stábunknak. Abban az esetben, hogyha az eljárás indítása elektronikusan történt, akkor az illetéket leróni utalással, vagy pedig az FR rendszer használatával lehet. Ez azt jelenti, hogy az utalás esetén a közleményrovatba szerepeltetni kell az azonosító számot, az ügyfél nevét, és hogyha van, akkor az ügyszámot is. Egyéb esetekben az illeték megfizetésére még lehetőség van az ügyfélszolgálatokon bankkártyával, vagy internetes bankkártyás fizetéssel, vagy pedig csekket is lehet kérni. Akinél vannak ilyen bélyegek, nem éri kár. A feleslegessé vált, megrongálódott vagy tévesen felragasztott illetékbélyeg értékének visszatérítését az illetékbélyeg, illetőleg az illetékbélyeggel ellátott irat benyújtásával az ügyfél írásban kérheti a NAV-tól.
Ha az ügyfélnél maradt fel nem használt illetékbélyeg, akkor azt az iratot is, amin ez az illetékbélyeg szerepel, vagy pedig az illetékbélyeget magában meg tudja küldeni a hivatalhoz egy kérelemmel együtt, amelyben kéri az illetékbélyeg értékének a visszatérítését. Erre lehetőség 2029 végéig van. Azonban akkor sincs baj, ha valaki kicsúszik a határidőből. Az idő múlásával egyre nagyobb értéket fognak képviselni ezek a bélyegek. Nem csupán a bélyeggyűjtők körében lesz ez így, hiszen a régi tárgyak látványa emlékeket idéz az egykori használókban. Sokan érdeklődnek a múlt kincsei iránt, és megtartják azokat. Rövid híreink következnek. A pécsi és baranyai zsidóság deportálásának 80. évfordulója alkalmából tartott többnapos megemlékezést a pécsi zsidóhitközség. Ezen történeti előadások is helyet kaptak, írja a bama.hu. A lap a holokauszt pécsi eseményeinek a baranyai és pécsi zsidóság deportálásának történeti áttekintésében kíván hiánypótló összefoglalóval szolgálni. Ebben a konferencia egyik előadója Vörös István Károly, a téma szakértője adott segítséget. Bővebb információ a Bama weboldalán olvasható. Júliustól felgyorsul a kórházban hagyott újszülöttek örökbefogadási eljárása, közölte a Belügyminisztérium parlamenti államtitkára az MT-hez hétfőn eljutatott közleményében. Rétvári Bence azt írta, a hó elején lépett hatályba az a friss törvénymódosítás, amely lehetővé teszi, hogy a kórházakban hagyott újszülött gyermekeket minél hamarabb örökbe lehessen adni. Az elmúlt hónapokban már havi átlagban mintegy 200 gyermek volt a kórházi osztályon úgy, hogy a rokonaik nem keresték őket. Ma Magyarországon több mint 1000 alkalmassági határozattal rendelkező, örökbefogadásra várakozó szülő szeretne 0 és 3 év kor közötti gyermeket örökbefogadni, fogalmazott a parlamenti államtitkár. Iskolaőröket toboroznak Pécsett és Mohácson is. Baranya vármegyében az alábbi településeken lévő iskolákba keres munkatársakat a rendőrség. Pécs, Komló, Mohács, Kölked, Versend, Drávaszabolcs, Szigetvár, Hetvehely. Bővebb információk a Baranya Vármegyei Rendőrfőkapitányság humánigazgatási szolgálatán és a karrierkukac.baranya.police.hu e-mail címen. 42. alkalommal rendeztek Mária Gyűdi ifjúsági találkozót. Az ország távolabbi pontjairól is érkeztek fiatalok, hogy 4 napon át azonos szellemiségben és értékrend alapján elmélkedjenek, cseréljék ki vallásos nézeteiket. Egy kiváló zenekar, az Azur színvonalas zenét szolgáltatott a miséken. Vasárnap új misés papok celebrálták a Szent Misét a Mária Gyűdi kegyhely szabadtéri oltáránál. A 42. Mária Gyűdi ifjúsági találkozón egy kiváló együttes, az Azur zenekar szolgáltatta a zenét a záró szentmisén vasárnap is, csak úgy, mint a többi napon. Ők a székesfehérvári Antiochián jöttek össze, mely a plébániára alapuló szolgálatot jelent, melyet a fiatalok végeznek fiatalok körében. Többféle zenét játszanak, nem csak a megszokott, ismert egyházi dalokat, mondta vezetőjük Izmendi Izsák. Vannak, akik például ezenfelül önszorgalomból könnyű zenei képzésre járnak. Onnan is nagyon sok nézőpontot, nagyon sok technikát hozunk be, és igyekszünk minél inkább az igényességre törekedni, de emellett az első számú célunk az, hogy szolgáljunk másoknak, és ebben a legjólesőbb érzés a visszacsatolás, amikor jönnek és megdicsérnek minket, hogy mennyire jó volt, mert tulajdonképpen amikor mi kritikusak vagyunk magunkkal, akkor arra jövünk rá egy idő után, hogy oké, mi magunkkal szemben lehet, hogy szőrszálhasogatóbbak vagyunk, de tulajdonképpen az a lényeg, hogy a közönség és az itt résztvevő fiatalság ebből merítkezzen. És nagyon jó volt például tegnap is látni, hogy nagyon sokan becsatlakoztak a szentségimádáson olyan énekekbe is, amik még nem voltak annyira ismertek. Már egy éve elkezdték szervezni a találkozót Kovács József ifjúsági referens atya közreműködésével. A főszervező Keményfi Gáspár elmondta, heti szinten lépésről lépésre haladtak a szervezési feladatokkal. Sok teendő volt idén is, de tapasztalata rendelkezik, ugyanis már második éve ő fogja össze a rendezvényt. A találkozónak a hit és az imádság volt a témája, tehát ezzel kapcsolatban voltak műhelyek. Volt Biblia műhely, ahol segítettek a Bibliát értelmezni, illetve ima műhely is volt szerzetesekkel, zenei aláfestéssel. Én részt vettem egy mozaik családos műhelyen, hogy hogyan tartsuk meg a hitünket, amikor szétdarabolódik egy család és összeáll egy új. Egészen elképesztő az ő történetük, akik tartották a műhelyt, és a hitük az lenyűgöző.
Tehát különböző fajta műhelyekben igyekeztünk összefoglalni a témakört, és a visszajelzések alapján ez sikerült is. A 4 napos találkozóra több mint 100-an regisztráltak. A programról további beszámoló várható. Legközelebb 2 év múlva lesz Mária Gyüdi ifjúsági találkozó, jövőre ugyanis Szent Év lesz, ami más program szerint zajlik majd egy másik helyszínen. Ez a vasárnap még azért volt különleges, mert új misés papok mutattak be Szent Misét. Rövid híreinkkel folytatjuk a híradót. 30 határsértővel szemben intézkedtek a rendőrök péntektől vasárnapig, tájékoztatta az Országos Rendőrfőkapitányság hétfőn az MT-t. A rendőrség honlapján olvasható statisztika szerint pénteken 18, szombaton 4, vasárnap 8 jogellenesen az országban tartózkodó külföldit tartóztattak fel, és kísértek az ideiglenes biztonsági határzárhoz a rendőrök. Az elmúlt héten az ország területén 58 határsértőt tartóztattak fel, és kísértek vissza. Emellett az elmúlt héten az ország belsejében elfogtak 10 határsértőt is, akikkel szemben idegenrendészeti eljárás indult, derült ki a rendőrségi összesítésből. A sikeres előszezon követően július első hétvégéjével elkezdődött a hajózási főszezon a Balatonon. Emiatt több útvonalon is sűríti járatait a Balatoni Hajózási ZRT, közölte a társaság hétfőn az MT-vel. A közlemény szerint a főszezonban jóval több hajózási lehetőség várja a tóhoz látogatókat. Azokban a kikötőkben, ahol eddig csak hétvégén közlekedtek hajók az előszezonban, már hétköznapokon is lehet hajózni. Továbbra is rendkívül népszerű az utasok körében a kormány több mint 6 milliárd forintos támogatásából megépített és idén márciusban átadott 2-2 új katamarán és komp, jelezte a Bahart. Kirándulás, mesék, családi időtöltés a szabadban, ezt kínálja a Baranyai Kiskassa legújabb kulturális fejlesztésével. Mese sétálót alakítottak ki a településen, így kötve össze a modern technológiát a múlt történeteivel. Erre rámegyünk, betölti nekünk az itteni mesét, a kutya, aki nap akart lenni. QR-kóddal működik a Baranyai Kiskassa legújabb attrakciója, mutatja település polgármestere. Ezzel lehet elérni és megnyitni azt az oldalt, ahol a padhoz tartozó mesét hallhatják az érdeklődők. A mesesétáló kialakítását egy látogatás alapozta meg. Amikor Bókányba jártunk, ott a művelődési asszisztens ajánlta nekem, hogy van egy mesesétáló, és hogy csatlakozzunk mi is ehhez a kezdeményezéshez, akkor kérdeztük tőle, hogy mégis mi ez a mesesétáló. Hát valami olyan QR-kódos történet, mesék vannak, hát de mondom, hogyan kerülnek oda a mesék, hogyan kerül oda a QR-kód? Hát nem tudom, végül is mindent a Diósdiak Diósdért Egyesület csinál. Kérdezd meg őket. Felvették a kapcsolatot a Diósdiakkal, majd a segítségükkel kialakították a saját mesesétálójukat. Szerettük volna a mese világába visszaterelni a gyerekeket, ugye, az okos kütyüktől, mert most már azért csak ennek a világát éljük, hogy mindenki az okos telefonok mellett, a tablet mellett nem igazán mozdulnak ki a gyerekek a szabadba, és talán ezzel ki tudjuk csalogatni a szülőket, a gyerekeket a szabadba, tudják hozni magukkal az okos kütyüt, mert azt úgy is szeretik nyomkodni, és akkor tudják hallgatni a meséket zöld övezetbe, és különböző szép meséket hallhatnak. Hat helyszínen, vagy ahogy a kiskassaiak nevezik, Szusszonon lehet hallgatni ezeket. 4 magyar népmese és 2 mese Erdélyi Alexandra helyi szerzőtől, aki a település egyik önkormányzati képviselője lett a júniusi választás után. Azt gondoljuk, hogy a 21. században nagyon nehéz olyan dolgot létrehozni, ami megállja a helyét a 21. század által kínált színes lehetőségek a meg annyi inger gazdag palettáján. És hát a mesesétálóról úgy gondoljuk, hogy egy olyan kezdeményezés, ami híd, egyszerre híd az online és offline tevékenységek között, minőségi kikapcsolódást jelent a családoknak. A helyieknek tetszik az újdonság, amit június 29-én adtak át a faluban. Rengeteg gyerek vett részt a programon, és a hőség ellenére is nagy örömmel vetették bele magukat a sétáló felfedezésébe. Ezen kívül abban bízunk, hogy akik Villányba, vagy Siklósra, vagy a környék más turisztikai látványosságaihoz kirándulnak, majd betérnek hozzánk, mert ez egyébként is azt hiszem, hogy a múltban is jellemző volt, hogy bebekukkantottak a faluba, és bízunk abban, hogy ez még inkább jelent majd valamiféle vonzerőt a számukra. Az országban a kiskassai mesesétáló kialakítása a 18. a sorban.
Kassa a kiskassai kiskakas sétálója. Ez a hivatalos elnevezése a faluban, ahol az egyik helyszínen gumiabroncsokból játszóteret is kialakítottak még pluszban. Egyébként 2020-ban indult a mesesétáló, és azóta folyamatosan csatlakoznak a települések a kezdeményezéshez. A régió híreivel folytatjuk. Hivatalosan is megkezdte a polgármesteri munkát Berlinger Attila szekszárd megválasztott városvezetője. A politikus az aktualitásokról és jövőbeli tervekről számolt be. A június 9-i választások után Szekszárdnak újra van polgármestere. A kormánypártok jelöltje Berlinger Attila a szavazatok több mint felét begyűjtve lett a vármegyeszékhely vezetője. Közeledik az augusztus 20-ai nemzeti ünnepünk és a kitüntető díjak átadása. Ez minden évben egy nagyon fontos és szimbolikus esemény a város életében. A közgyűlés meg is hozta döntését, az előkészületeket és a kitüntetettek értesítését megkezdtük, tehát ebben a munkában is aktív szerepet kívánok vállalni. Az új polgármesternek át kell tekintenie a folyamatban lévő projekteket is. Ezekben a napokban tekintjük át ezeket az ügyeket, és én azt gondolom, hogy a harmadik dolog, ami ezzel összefüggésben van, hogy még a nyáron az új képviselőtestületi tagokat is bekívánom vonni ebben a munkában, akik ugyan majd csak október 1-től foglalják el a képviselőtestületben a helyüket, de ez az augusztusi és szeptemberi hónap pontosan jó lesz arra, hogy az az átadás átvételi folyamat, amelyet én most, mint polgármester már megkezdhettem, rájuk is vonatkozzon, és ők is ismerjék meg a város ügyeit, alakítsuk ki már azt a munkamenetet, amelyen sokkal gördülékenyebb és könnyebbé válik majd október 1-től a teljes felelősség átvétele. Az októberi új testület összetétele a mostanihoz képest jelentősen meg fog változni. A Fidesz-KDNP a megszerezhető 15 mandátumból 11-et gyűjtött be. Ahogy első napokban sikerült áttekinteni, a város gazdasági helyzete, pénzügyei viszonylag megnyugtató képet mutatnak, tehát ezt az évet, ezt a költségvetési évet nagyobb megrázkódtatás nélkül úgy néz ki, hogy meg tudjuk valósítani azokat a célokat, amelyeket korábban kitűzött a város, azok megvalósulhatnak. De egy érdemi előzetes munka most el kell kezdődjön, már akár a jövő évi költségvetés, vagy akár egy hosszabb ciklus áttekintése. Ebben például azok a projektek és azok a megyei források is, amelyek a TOP pluszban várhatóan azért a következő években is rendelkezésre állnak. Nagyon sok előzetes egyeztetést igényel például a vármegyei önkormányzattal is. A jövő évi költségvetésbe tartozó városi beruházásokat, projekteket ezekben a hónapokban is előkészítik, feltérképezik. Még üresen állnak a polcok a szekszárdi tudásközpont épületében, de az I. és Gyula könyvtár már nagyon várja, hogy elfoglalja ott új otthonát. Egy rendkívül esztétikus zöld könyvtár valósul majd meg az olvasók, tanulók és a dolgozók részére, reményeik szerint minél előbb. Az I. és Gyula könyvtár mostani épülete már egyre kevésbé alkalmas arra, hogy ellássa azokat a közösségi feladatokat, ami a rendeltetése. A költözés már nagyon régóta napirenden van. Először 1970-ben merült fel. Az elmúlt évtizedek során nagyon sokféle terv elképzelés született, hogy hogyan kerüljünk mi egy új épületbe. Ezt 2016-ban a Modern Városok Program keretében létrejövő tudásközpontnak a terve jelentette a megoldás számunkra, ami elkészült, most már lassan egy éve arra vár, hogy beköltözhessünk. Ez alatt az egy év alatt sok minden történt. Ez alatt az egy év alatt sikerült bebútorozni az épületet. Megkaptuk azokat a bútorokat, amire lehet át leköltözni, viszont az a fajta közbeszerzés, ami a költöztetést segítő cég kiválasztását célozza, az kicsit elhúzódott. A döntés nemrég született, ami alapján a pályázók közül az első kettő legjobbat kiválasztották. Hogy a közbeszerzési törvény ezt írja elő, hogy legyen első-második helyezett, mind a kettővel már szerződés közeli állapotban van, hogyha az egyik valamiért kiesne, akkor a másik helyére tudjon állni. A tényleges szerződés kötésig meg kell várnunk a kötelező terminusokat. Hogyha nincs semmifajta jogorvoslati kérelem, nincs vita a közbeszerzés lefolytatása kapcsán, akkor ez 10 napon belül meg kell, hogy történjen. Amint megkötik a szerződést, elindul a nem kevés kihívással járó költözési folyamat. Sok szempontból összetett,
hisz a könyvtárnak az állománya az több mint 300 ezer tétel. Ez folyóméterben úgy kell elképzelni, mintha körülbelül 6 kilométer hosszasan egymás mellé raknánk az összes dokumentumot, és akkor ezt kéne megmozgatni. Ez mondjuk tonnában több 10 tonna. Ez egy súlyos fizikai munka, másrészt viszont nagyon komoly szakmai elvárásaink vannak a költöztető céggel szemben. Tudnélik, hogyha valaki ezt a több 10 tonnát átrántja ide, és fölrakja, de nem rendbe teszi, akkor az olyan, mint a tönketették volna a könyvtárat. Tehát nekünk nyilván az egy nagyon fontos szempont, hogy a könyvtári rendet megtartva, a könyvtár valóságos értékét teremtő könyvtári szabályoknak megfelelő rendben költözünk át. Ez egyszerre nehéz, tehát egyszerre egy fizikai munka, és egyszerre egy szellemi tevékenység. Tetejében az meg nagyon megnehezíti ezt az egész folyamatot, hogy több helyről kell költözni. Az épületben mindent megtettek azért, hogy maximálisan kiszolgálják a jövőben a tanulókat, olvasókat, érdeklődőket. Remekül kialakított privát légkörű olvasóhelyiségekkel, tágas, világos terekkel, kreatív elrendezéssel, és még egy média lejátszó szobával is találkozhatunk, ahol egy több mint 1000 darabos bakelit gyűjteményből válogathatnak majd a zenehallgatás szerelmesei. Az idén 21. alkalommal hirdette meg a kék hullámzászló strandminősítést a Balatoni Szövetség. A szervezet és partnerei képviselői folyamatosan járják a strandokat, és széles körű mindenre kiterjedő szempontrendszer szerint értékelnek. A bíráló bizottság már mintegy 50 strandot látogatott végig, és azt tapasztalták, hogy folyamatosan fejlődnek a balatoni fürdőhelyek. A strandüzemeltető és a vezetőség kíséretében ellenőrizhetik a strandokat a Balatoni Szövetség szakemberei, akik több szempontot is figyelembe vesznek a strandok minősítésénél. Igyekeztünk egy nagyon sokrétű szempontrendszert összeállítani a résztvevő partnereink segítségével, a környezetvédelemtől a családbarát szempontokon át, akár az akadálymentesítésre is lehet gondolni, de olyan alapvető szempontokat is nézünk, mint például a vizes blokkok felszereltsége, állapota, próbálunk minél sokrétűbb szempontok alapján dönteni. Ezen a balatoni strandon is számos fejlesztést végeztek az utóbbi időben. Így modern, de mégis sok zöld felülettel rendelkezik, és minden a pihenni vágyok kényelmét szolgálja. Nagyon készültünk a strand szezonra, minden éven megtesszük, de úgy érzem, hogy ebben az évben jobban sikerült. Sokkal nagyobb rendet tudtunk a strand területeken csinálni, a régi elavult eszközöket leselejteztük, és helyükre tök jó, szép, új állapotú eszközöket szereztünk be. Rendbe tettük az elmúlt években a faállományát a strandoknak. Bevizsgáltattuk az összes fát, biztonsági szempontból faápoló szakmérnök vizsgálta be, leválogattuk az általa előírt szárazágakat, koronyakönnyítést bizonyos százalékban a fákon, hogy ne legyenek a súlyuk miatt balesetveszélyesek. Nagyon-nagyon betegeket, odvastörzsőeket kivágattuk, és helyére az előírtak helyett bőséges, új, szép, előnevelt fákat ültettünk, olyanokat, amik bírják a környezetet, a magas talajvizet. Az idén 21. alkalommal hirdette meg a kék hullámzászló strandminősítést a Balatoni Szövetség. A szervezet és partnereik képviselői folyamatosan járják a strandokat, és széles körű, mindenre kiterjedő szempontrendszer szerint értékelnek. Szerencsére most már a minősítésnek a 6. napján járunk, 46 strandot járunk lassan végig, és hát örömmel mondhatom, hogy egyre szépülnek, fejlődnek a strandok. Minden évben találunk olyan új fejlesztéseket, ami meglep minket, illetve konstatáljuk, hogy általában azért a strandüzemeltetők figyelnek a fenntartásra, illetve hát a minőség megőrzésére is. A fürdőhelyek felkeresése június 24-én kezdődött, az eredmény hirdetés pedig július 12-én lesz Vonyarcvashegyen. A bíráló bizottság már több mint 50 strandot látogatott végig, és azt tapasztalták, hogy folyamatosan fejlődnek a balatoni fürdőhelyek. Baranyai témáink még egyszer, röviden. Mapping verseny a Zsolnai Fényfesztiválon. 3D-s produkciók a Székesegyház falára. Nincs már illetékbélyeg. Még be lehet váltani az otthon fellelt példányokat. 42. Mária Gyüdi ifjúsági találkozó. A 4 napos programra több mint 100-an regisztráltak. Mesével várják a kiránduló családokat. A baranyai kiskassa is csatlakozott a kezdeményezéshez.
Kedden sok napsütésre számíthatunk. Egy-egy futózápor legfeljebb néhol északon fordulhat elő. A Dunától keletre élénk lökések kísérhetik az északi északkeleti szelet. Délelőtt 21-30, délután 31 és 38 fok közé melegszik a levegő. Friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!